Sziasztok! Ebben a videóban a digitális történetmesélés és a kulturális örökség kapcsolatáról lesz szó, valamint bemutatom a Prezi használatát is. Mi az a digitális történetmesélés, és mi köze van a kulturális örökséghez? A válasz tulajdonképpen attól függ, hogy kivel beszélünk róla, hiszen ez egy olyan elbeszélési forma, melyet az egyéntől vettek át mind a marketingesek, mind a kulturális szervezetek, mind bármely más intézmény, és más-más módon más-más célokra használják. Lényegében azonban ugyanaz a régi történetmesélési hagyomány, amelyet mindannyian jól ismerünk, annyi különbséggel, hogy ezt számítógépes eszközök segítségével hozzuk létre, és sokféle online felületen lehetőségünk van megosztani. Továbbá megkülönbözteti magát a hagyományos történetmeséléstől, mivel a modern világ demokratizálódását képviseli, ahol bárki, aki rendelkezik számítógéppel vagy okostelefonnal, bármilyen közösségi média, podcast vagy egyéb platform segítségével megoszthatja másokkal a történetét. Olyan korban élünk, amelyben soha nem látott méreteket ölt a kulturális részvétel, és ennek a digitális történetmesélés egy fontos részét képezi. Hogy az Európána szempontjából egy fontosabb példát említsünk, gondoljunk egy olyan online kiállításra, amely elbeszélő szövegekkel szövi össze a kulturális tartalmat, tehát a képet, egyéb szöveget, audiofájlokat és egyéb tartalmakat egy adott témán belül. A közösségi média és az okos telefonok mindent megváltoztattak, hiszen míg maga a digitális történetmesélés, mint technika már a 90-es években jelen volt, addig a szélesebb körű elterjedése csak a közösségi média és az okostelefonok korában történt meg. De mit jelent mégis mindez a kulturális örökség szempontjából? Bár vitatható, hogy sok az interneten található, a felhasználók által közzétett tartalom nem érdemli ki a kulturális örökség címkét, azt nem vitathatjuk azonban, hogy ez manapság változóban van. Hiszen korábban az arra kijelölt személyek határozták meg, hogy mi tartozik a kulturális örökség részéhez, vagy mi képezi annak részét, és mi az, ami nem. Az elmúlt 2 évtizedben kollektíven és demokratikusan hoztuk létre a folyamatosan bővülő digitális kultúrát, amely mostanra mégiscsak az örökségünké vált. A digitális történet mesélésnek, vagy más néven digital storytellingnek az egyik alkalmas eszköze lehet például a Prezi is, ezért ennek a használatát fogom most megmutatni nektek ebben a videóban. A Google-ben, ha rákeresünk arra, hogy Prezi, akkor az első találatra, ha rákattintunk, akkor itt is vagyunk az oldalon. Hogyha még nem vagytok regisztrálva, mert hogy ez szükséges hozzá, akkor a vágjon bele gombra kell majd kattintani. Itt lehet regisztrálni. Én ezt már megtettem, úgyhogy a bejelentkezés gombra kattintva bejelentkezem. És a főoldalon, itt az összes projekt menüpont alatt láthatók a már eddig elkészített prezentációk. Itt a halvány szürke mezőbe kattintva, a prezentációt választva van lehetőségünk az újabb prezentáció létrehozására. Az első feladat kiválasztani a template-et, ami a témája, háttere lesz a prezentációnak. Én most ezt ki is választom. Ha kiválasztanék egy témát, és azt mondanám, hogy use this template, akkor egyrészt meg tudom adni a prezentáció címét, másrészt itt, ahogy látszik, meg tudnám adni azt, hogy kik láthassák a prezentációmat. Amennyiben azt választanám, hogy azok az emberek lássák csak, akikkel megosztom, akkor nem tudnék tovább menni,
mert az ingyenes verziót ajánlaná föl nekem, hogy próbáljam ki, ehhez azonban meg kéne adnom a kártyám adatait, amit nem szeretnék megtenni. Így a másik opciót választom, hogy bárki láthassa a prezentációmat az interneten, így már engedi, hogy tovább menjek, és el tudom készíteni a prezentációt. Szóval, ha kiválasztottuk a témát, akkor itt tudjuk szerkeszteni. Itt nyilván a template-től függ, hogy mik szerepelnek, általában topikokat ír, itt most nem, de ha belezoomolok egy-egy karikába, akkor tudom szerkeszteni. Itt tudok megadni ennek a résztémának címet, tudok szöveget hozzáadni. Itt már alapból van egy kép beszúrva, illetve két ilyen subtask vagy subtopic. Ezeket egyrészt eltüntethetem, bármit eltüntethetek egyébként, ami benne van a template-ben, de én nem akarom, hogy ott legyen, vagy amit én raktam bele, de meggondoltam magam. Ha rákattintok jobb egérgombbal, és azt mondom, hogy delete, vagy törlés, akkor eltüntetem. Ugyanígy teszek most ezzel a képpel is, mert egy másik képet akarok ide beszúrni például. Bármit beszúrhatok. Egyébként nem csak képet, itt az Insert gombra, ha rákattintok, akkor látható, hogy akár plusz szöveget, képet, ikont, animációt, audiofájlt, de PDF-et is, vagy grafikont, vagy videót is, illetve nyilakat és egyéb geometriai alakzatokat is szúrhatok be. Ha például egy nyilat akarnék beszúrni, akkor azt a kurzorral megfogom, akkor egyrészt odébb rakhatom, illetve az irányát is változtathatom. És hogyha képet akarok beszúrni, akkor arra érdemes még figyelni, hogy itt oldalt megjelennek már alapból feltöltött képek. Ezek közül is választhatok, például kiválasztom ezt a kutyás képet. Ezt is ugye lehetőségem van mozgatni, de hogyha lejjebb görgetek, akkor további képeket látok, ugyanakkor az is látszik, hogy ezeknél megjelenik egy lakat ikon. Ez azt jelenti, hogy ezek a képek nem elérhetőek ennél az ingyenes verziónál, hanem vagy a fizetős verziót kéne hozzá használnom, vagy megadnom a kártyám adatait, amit most nem szeretnék. Ugyanakkor arra szintén lehetőségem van, hogy a saját számítógépemről töltsek fel képet. Ezt itt az Upload Your File, Upload Image-nél, annyira rákattintva az Upload from Computer gombra kattintva tehetjük meg. Ha kizoomolok, és egy másik topikba, vagy gömbbe zoomolok bele, akkor azt is tudom szerkeszteni. És most még bemutatnám, hogy hogyha itt visszamegyek a Prezi gombra kattintva a főoldalra, akkor itt ugye az All Projects-nél, ahogy mutattam, láthatóak az összes eddig elkészített prezentációk. Ezt készítettem most. Itt ennél, hogyha erre a 3 gombra rákattintok, akkor a legördülő menüben van egy olyan lehetőségem, hogy Present, vagy előadás. Hogyha erre kattintok, akkor tudom megnézni, hogy néz ez ki valójában nagyban. És ennek az URL címe az, amivel meg tudom osztani a prezentációmat. Tehát nem kell külön linket generálni hozzá, hiszen beállítottuk az elején, hogy mindenki láthassa a prezentációt, ezért, hogyha ezt az URL címet kimásolom és bemásolom valahova, hogy megosszam, akkor más is megnézheti. Köszönöm szépen a figyelmet!